A Dunafer Szakközép és Szakiskola újabb aranydiplomás pedagógussal büszkélkedhet. Dr. Kántor Károly immár 5 évtizede tanítja a fiatalokat matematikára és fizikára. Kántor Károly 1936-ban született Ácson. Az általános iskolai tanulmányait Komáromban végezte el. Mint mondta, elképzelhetetlen volt az, hogy ne tanuljon tovább. A komáromi gimnázium után az Eötvös Loránd Tudományegyetem természettudományi kar matematika-fizika szakán szerezte meg tanári diplomáját 1961-ben. Miért pont a tanári pályát választotta akkor? Hát talán két dolog. Ugye egyszer a matematika az mindig is szerelmem volt eleve, de tanítani pedig valahogy, hát úgy érzem, hogy szeretek tanítani. Nekem ez másoknak esetleg nyűg, nekem nem. Nekem a tanítás az tulajdonképpen örömet jelent, hogyha, hát erre is képeztek ki, ugye, hogy tetszik, hogy a tudásomat ugye átadjam. Nekem az a sikerélmény, ha valakinek valamit meg tudok magyarázni, ugye, meg tudom tanítani. Egy érdekes dolgot mondanék, talán ugye az orvosi pályában az a szép, amikor meggyógyítanak valakit, ugye. A tanár pályában az, amikor sikerül megtanítani valami dolgokat, és ugye aztán a tanár az életnek tehát ilyen szempontból a naposabbik oldalán van, ugye. Fiatalok veszik körül őt. Egy tanári pályán azért roppant lényeges az matematika, fizika, vagy esetleg egyéb számítástechnika, vagy műszaki dolgokból is, hogy a tanár fit legyen a tananyagba. Tehát ha kérdeznek tőle a diákok, ugye, akkor a tanár által tudjon válaszolni rá. Ebből az 50 évből mennyi köti ide Dunajvároshoz? 1966-ban jöttem le Dunajvárosba, pályáztam ide a főiskolára. Hát nagyon szép éveket töltöttem Dunajvárosba. Nagyon sok végzett diákommal is találkozom, de a főiskolának azért van egy érdekessége, hogy nyilvánvaló, hogy az itt végzett diákokkal általában csak ha valami találkozókat szerveznek, akkor találkozom inkább zömmel, mert azért, mivel az ország minden részéről jöttek ide, hát amikor végeztve, akkor is szanaszétszélettek az országba. De vannak közöttük olyanok, akik vezérigazgatók lettek, akiket tanítottam. Na így is, hogy kiemeljem, de hát mondhatom azt is, hogy rendes szakemberek lettek, ugye? Sikeres szakemberek. A főiskolán is az volt nekem az elvem, tehát, hogy tanítottam. Tehát aki akart, vagy kérdezett valamit, a lelkemet kitettem neki. Ez később is, amikor tulajdonképpen 1973-ban tértem át a számítástechnikára, és a számítástechnikát tanítottam egyik kollégámmal, aki később aztán tanszékvezető is lett, fiatal ember, most már nyugdíjas ő is. Azt mondtuk, hogy a hallgatók minden elképzelhető és elképzelhetetlen hibát el tudnak követni a programozásba, és mi soha nem mondtuk nekik azt, hogy most hagyjatok bennünket békén, vagy valami. Mi segítettünk nekik általában megkeresni azt, hogy mi a probléma. Ugye ez tulajdonképpen hát több, mint egy rejtvényfejtés, de hasonlítanám ahhoz is egyébként azért egy kicsit. Tehát egyáltalán valamit meg kell oldani. És ez olyan dolog, hogy ott a számító rögtön talán ki lehet próbálni, hogy most jót mondtunk, vagy rosszat, hogy mert a gép visszaigazolta. Tehát ott illet jót mondani általában, és meg tudod találni azokat, amiket ugye a hallgatók jöttek hibákkal. Hát a főiskolán nagyon sok ugye, diplomamunkába működtem közre, mint konzulens például. Tehát ahol ugyancsak bele kellett mélyedni abba a szakterületbe, és a hallgatónak ugye segíteni kellett, hogy azt hogy kell megírni, milyen legyen. Mikor kezdett középiskolába tanítani? Hát középiskolában tulajdonképpen én tanítottam már Budapesten is, de akkor esti középiskolában tanítottam. Itt Dunajvárosban 1996-ban jöttem ide a Dunafer Szakközépiskolába. Milyen volt áttérni, ugye? Ott a főiskolán ugye nagykorúakat tanított, itt meg még azért ugye kamasz fiatalokat.
De szerencsém volt ilyen szempontból az áttérésnél, mert tulajdonképpen ismertem, amikor éppen idejöttem, egy pár közülük már előtte, mert valami előkészítő tanfolyamot adtam nekik, és ott már a tanfolyamon már érdeklődtek, hogy azt hallották, hogy a tanár úr idejön. Igaz ez? Hát aztán idejöttem, de utána 97-99-ben 2 évig olyan fiúkat tanítottam, lányokat is voltak, kevés fiúk, akik már végzett szakmunkások voltak. Tehát 18-19 évesek voltak. Tehát olyan idősek, mint a főiskolán lettek volna. Tehát ilyen szempontból nem volt. Mi a legszebb emléke az 50 év során? Hát vannak most olyan dolgok, kérem szépen, például van ugye 1-2 olyan levelem, ami később jött, tehát írta, már végzett diákként, már végzett dolgozóként írt levelet. Aztán 2 esetben van olyan level, amit a szülők küldtek, már főiskoláról vannak ilyenek, szülők küldtek, és megköszönték azt, hogy tehát emberségesen bántom a fiúkkal. Hát olyan is volt a főiskolán például, hogy a tankör felelős tanár volt az egyik tankörben, ahol mi itt a középiskolában az osztályfőnöknek felel meg ez a titulus, ugye. Hát én vittem el szülni az egyik, tehát hallgatónőt, ugye. Hát kihez fordult volna, ugye, hát tudta, hogy én kocsival vagyok ott, és nyilván értem szólt, és azt hiszem, hogy később tanítottam a fiát itt a Zsona Felszak középiskolában. Hát ezek nagyon különleges élmények akkor. De teljesen természetesen élmények, én úgy gondolom. Voltak nehéz időszakok is? Hát így nem. Azért az nem volt könnyű, amikor átértem a főiskolán a matematikáról a számítástechnikára. Akkor ez a számítástechnikánk a hőskora volt. Nem volt olyan irodalom, mint ma, távolról se. A gépek se olyanok voltak, mint most. Én, ha azt mondom, hogy dolgoztam még lyukszalaggal, lyukkártyával, a mai gyerekeknek azt külön el kell mondani, hogy mi az. Vagy netán még előtte tanítottam a logarlécet, hát az még mi fánterem, ugye? A logarléc, ugye? Annak idején, ugye, ezt ugyancsak kellett vele, meg kellett tanulni számolni vele, ugye? Hát ez mind érdekes. Hát manapság ugye, hát más a technika, alapvetően más, ugye? De hát gondoljunk bele, hogy mit tudom, 1970 vagy 75 előtt a mai értelmet kalkulátorok például nem léteztek. Most csak megemlítem érdekességként, hogy nekem, ugye, én ugye tanítom most is tehát a kalkulátorokat, tehát nálam kötelező használni kalkulátort, és tudni kell vele számolni, amit azzal kell elvégezni. De használni kell a diáknak a fejét is. Tehát fejbe is kell számolni. Kérdeztem múltkor egyik diák, hogy tanár, hát miért itt a kalkulátor? Hát édesfiam, mondom, hát ha beütöd azt, hogy 9x9, és a 81 helyett kijön az, hogy látod, hogy 56, akkor legalább legyen gyanús, hogy valamit mellé ütöttél. Tehát legyen egy kontrollja, fejbe is, ugye, afölött, amit a géppel csinál. Legyen egy nyilvánvaló egy megbecsülés a dolognak az eredménynek, hogy az mennyire jól lehet, vagy mennyire nem. És ehhez azért fejbe is kell számolni. Családot 1967-ben az egyetem elvégzése után alapított. Igyekszik sok időt fordítani családjára és 3 unokájára. A középső unokámmal, ugye a Zsófiról, aki most ez majd lassan 3 éves, nem igen mondhatom, a középső az szerintem úgy tudja, hogy matematikából csak 5-ös jegy van, mert más jegyet még nem kapott belőle. A legidősebb, aki 12 éves most ugye, hát ő tulajdonképpen a korosztályában, a világon a második legtöbb élőponttal rendelkezik sakkban. Tehát ő országosan ismert személyiség. Most éppen Miskolcon van az országos ifjúsági sakkcsapatbajnokságon, és ha egy kicsit dicsekvés lesz, amit most mondok, olyan csapattársai vannak pillanatnyilag, akit úgy hívnak, hogy Viszonat Anand, Portis Lajos, Ribli Zoltán, Polgár Judit.
Most a nyárán igazolták le a Nagykanizsa NB1-es csapatához. De hát vannak nekem egyéb hobbiaim, és ugye régen volt a pingpong, igazás, ugye? Tehát a főiskolán 20 pingpong bajnokságot rendeztem az oktatóknak és a dolgozóknak. Volt, amikor bejött a Akucs Attila, a testnevelési tanszék vezetője, azt mondja, tornaterembe benézett, mi a fene? Mi pingpongipari főiskola lettünk, mert akkor éppen kulminált a pingpong, és ott voltak teli volt, tehát hölgyekkel és férfiakkal és pingpongoztak, ugye? Időközben ön politikai pályára is lépett. Honnan jött ez a motiváció önnek? Hát ez talán onnan jött, hogy itt lakom Dunaújvárosban, egy tömbházba, tehát panelépületben lakom, és tulajdonképpen ugye 6-szor választottak meg a Dózsa Lakásszövetkezet, ahol 3600 lakás tartozik oda, igazgatóság elnökének.